Üdvözlet mindenkinek! Megérkezett! Most... Bajnács újra! Igen! Bajnács Ádámmal megyünk sörvogozni, mert megint így eltedik állítól ezt a sörvogos dolgot, úgyhogy... Fel akkor nyomán tegnap elaludtam. Igen, fel akkor csináljuk egy közös sörvogot, mondta Ádám, mert én meg ugye sört mindig tudok inni, úgyhogy nem mondtam azt, hogy ne. Én is. Úgyhogy most szépen itt vagyunk Angyalföldön, és megyünk a estébe sörvogozni. Ja, igen, egy-két én is itt vagyok. Tehát már most éppen gyalogolunk innen a... Melyik az? 20 évvel kijöttünk ide a keletitől. Most ezzel meg vagyunk, hát meg itt van a villamos kocsi színmel mögöttünk. Itt is voltam korábban, mert egyszer volt itt egy nyílt nap, amikor be is vittek minket, és itt a Hudokba fordultunk meg. Az valami fotós mellett volt, de már nem emlékszem pontosan milyen. Ja, a fasztám az UV-s volt azért pár éve. A kettes vonalpont szemben, igen. Az a zéróért. Persze, hát itt ezt már bemutattam egy korábbi videómban. Ezt a felújított új megálló helyet, meg Angyalföld állomást is. Hát azóta itt nem változott semmi. Szerintem a lift az ugyanúgy nem működik. Hát az maga a 12-es metrópótló villamos. Igazából azon kívül, hogy rátették az M-betűt és a Lehel térig jár újra. Nem sok köze van a metróhoz. Nagyon akkor itt most átmegyünk. Ott meg egy C2-es szitáró. Ugyanilyennel jöttünk egyébként. Olyan, mint hogyha az egyes villamos lenne, az is itt össze. Igen. Oda legyen a metrón. 120-as mögött megy pont. 120-as mögött megy pont. Hát igen, azt mondjuk, hogy erre jön. És itt is elmegy. És meg is elmegy. Akkor most már. Szóval, 120-as az Újpestről jön. Nem is tudom pontosan merre. Újpest után jön. Pestnél, meg a? Hol? Pestnél. Ott biztos nem. Mindenek egy jó. 120-as? Azt szerintem olyan helyen nem áll meg az elmegyőben valahol a Rákos akárhova, borzasztóra. Törőrákos, borzasztóra. Azaz. Na mindegy, mind a két felvétel megy már, hát akkor közben sülökozó, csak mi nincs elünk, de majd előbb-utóbb lesz. Úgyhogy vagyunk az Angyalföldi estiben. Nagyon is. Csak akkor a... Ja, igen, közben csak itt vlogozunk. Viszont hadd kérdezzem meg, hogy nekem egy vasútas kollégám mondta, hogy itt arcképes-e, van valami kedvezmény, vagy hogy így ez? Erről nem tudok sajnos semmit. Nem? Jó, bocsánat, nem tudok valamit. Jól van, köszi. Na, viszont akkor van sülünk, hát akkor egészségedre. Egészség neked is. És akkor kezdhetjük a sülmogozást. Egészség. Ugye, nem alszol el szombaton, akkor ezt már megcsináltak volna a füstis nap után is. Ugyanitt, mert akkor közel lettünk volna. Hát nem lett volna beszélgetni. Mert most itt vagyunk egy utcára körülbelül a füstitől. Hát innen már max. Egy kilométer a füsti. De hát mindegy, ez most így sikerült. De az ívus fotós menet is jó volt. Jobban jártál legalább. Ja, és akkor legközelebb mentek a témba, az volt azért, hát, hogy a... Ja, 12-én augusztusban. Hogy valamilyen nagy téma is amik, és az... De oda hány nap vagy mondjuk? 5 oda vissza. 5 nap? Csak az utazás. Hát figyelj, Belgrádba odaérünk kora reggel, 6 óra 30 fele. Este 18 óra 30-kor megy a napi egyetlen vonat Thessalonikibe. Ja, nincs már... Thessalonikibe beérünk kora reggel, és onnan meg majd a késő éjszaka este 11 órakor tovább a témba, hajnali 7 órára érünk oda, és majd este 11-kor ugyanúgy vissza, és ugyanezekkel a vonatokkal haza. Az szép, és akkor meddig lesznek a témba? Egy napot. Hajnali 7-től este 11-ig. Hát végül is addig meg lehet egy-két dolgot nézni a témba is. Hát... Belgrádban és Thessalonikiben és meg Athénban is meg lehet nézni dolgokat. Azt mondja, hogy régen volt egy olyan vonat, hogy az Balkán, amelyik szóval Thessalonikiben lehet egyébként. Még 2 évvel ezelőtt volt. A Hellas. Hát, és Belgrádban meg pont azzal megyünk. A Hellasszal. Hát jó, de akkor még amikor Kecskeméten jártam fel, akkor még már vész is voltam a főiskola, amikor úgy voltak óráim, hogy csak kedden voltak. Még voltam, hogy csak hétfő délután volt egy órám, és amiatt mentem fel, csak hétfő reggel. És akkor volt egy Transbalkán nevű vonat, ilyen 7-1-ben valahánykor jöntem. Transbalkán az Isztambulban, meg Szófiában ment Csaba felé. Az úgy volt, igen, békésebb. A Dacia-n volt egy osztrák hálókocsi, ami ment Latvinba. Hol emlékszem, hogy az mindig késett. 7-1-ben 2-ben kellett volna Csaba lenni, és általában 8-1-ben soha nem jött. De volt, amikor még délután 2-ben jött. De föl vannak én a dátumok, érkezéstől indulás. Indulástól érkezés. Videóban úgyse fog látszani, de ebben én látom, úgyhogy az tényleg érdekes. Na
meg itt vannak a vonat, nem őként ezen nem érje, de viszont... A keleti bőrbe, Gládi, 8 óra az út. Ez azért az nem semmi. Na ott van, hogy Hellas. És azért abban festem. Amúgy majdnem 1700 km a tréning csak oda. Hát azt gondolom, hogy... Most előkerítettem otthon egy 1998-as menetrendkönyvet, abban még benne van az, hogy benne van a közvetlen szerelve vonat, a Hellas, a keleti töltözön onnékig, meg közvetlen átszállás a Lathéni. És akkor végigírja a kilométereket, azt akkor onnan lehet tudni. Na és akkor ez a visszaút. Ráadásul ugye Macedónián keresztül megy a vonat, így azért kell az útlevél is. Ja, hát igen, mert oda már kell. Ugye a szerbekhez nem kell, szerbekhez nem kell, görögökhez nem kell, így mivel Macedónián keresztül pedig kell az útlevél. Hát csak ugye volt, hogy van neked érvényes. Ma reggel hát, csináltam. Lesz, jó, hát az meg lesz, csak ez az idő. Azt mondták, jövő hétre megvan. Hát most mi is fogunk Albániába menni augusztus az 1-én, és akkor meg kell. Azt mondták, jövő hétre megvan. Egy hét alatt megvan, postán kiküldi, nekem is ez volt. Nekem is azt mondták, kérdeztem, hogy kb. Mennyi idő még kiküldi, kérdő, nagyon fontos. Mondom, augusztus 10-ig, hogyha megjön, akkor tökéletes. Azt mondja, jó, van, akkor már egy hét mire kiküldi. Ezt én megkérdeztem a kormányablakból, amikor az én megcsináltam, hogy egyébként lehet... Ma reggel csináltattam. 2500 forint volt 5 évre. Egy napos határidővel is lehet csinálni, csak sokat kell lefizetni, de... Vagy minimum 30 ezer. Ha minden drága, hogyha minden pénzt megír, és tényleg azonnal kell, akkor egy nap alatt megcsinálják. És úgy, hogy ne adod élet a kormányablakból, délután már mehetsz érte. Csak hát... Igen, csak hogy valami 30-40 ezeret fizetni kell, érte. Nekem azt mondták a kormányablakból, hogy kb. 2-3 hét alatt meg, ez egy hét után postán kiküldték. Nekem azt mondták, hogy én is a kormányomban mentem, akkor sarkodom, hogy mondták azt, hogy kérdeztem, hogy mennyi idő, kérdeztem, hogy nagyon sürgős. Mondom, jövő hónap 12-én szeretnék indulni. Azt mondja, hogy jó, van, akkor kb. Egy hétet tőlem küldik. Kérdezte, hogy hogy szeretném, postán vagy azt, hogy ott átveszem a helyben a kormányomban. Mondom, mert a posta az jobb lenne. Azt mondja, jó van, akkor kb. 7 nap. Az egy hét. Anyám úgyis otthon van, úgyhogy anyám meg simán át tudja vanni, úgyhogy ennyi. Persze, meg ez évre kértem, 7500. Nekem be kellett ilyetem menni a sugárba, de hát most... 10 évre, hogyha kértem volna, akkor az meg 14000. Jövőre viszont ki kéne menni Kijevbe, az nem menni Pripyatba. Azon én is gondolkodtam, egyébként ezt szerintem ezért... Ahogy össze kéne beszélni, úgyhogy gyűjtögetni közben, hogy kb. Hát 80%-as ugye önálló túra. De legalább, de az a túra, amit tényleg igazán megérni, a négy napig ott vagy plusz, hogy egy csendavén van a hotelból, igen, és mehetsz a belak, az négy napig, de hát az forintba átszámol, az olyan 500 millió körül van. 200 000-től simán veri. Kijev Tours. Ott lehet önálló túrát is kérni, az kb. 150 000-ben. Pont tegnap néztem utána. Hát de az annyi, hogy Kijevből bevisznek az órába, és akkor ott vagy a Csernobyl működő hotelben laksz. Az volt, mert ott a Jászberényi, Laci ég, ott tavaly ott volt. Tégedet egyedül, vagy kettőnket akár visznek arra, merre szeretnél menni. Amit ők is ismernek. És úgy kerül annyiba. Nem tudom, és ismered ebben az útnak számítani. Mert mondjuk nekem úgy is jó lenne, csak tudod, hogy lássam, hogy mit tudom, hogyha mennénk csoportosan vagy valami, nekem úgy is jó lenne, csak lássam. Hát csak úgy, tehát most egy napra bemenni, amit tényleg egy 8-10 ebből meg az nem érni meg. Néztem a Kijev Toursnál is, hogy van olyan, hogy egynapos, kétnapos, háromnapos, négynapos. Egy nap alatt mit látsz? Tehát akkor már legyünk ott több ideig, nézzünk meg mindent rendesen. Legyünk akkor ott, mit tudom, egy négy napig, hogy akkor elmennénk vonattal Kijevig, azt akkor onnan elmennénk a Turcsal, ugye ott akkor ott Pripyattól ugye van Csernobil város, ott meg egy külön szállás. Ott van egy hotel, és akkor ott szállásolják el az ember. És ugye ott reggel fölkelsz, elvisznek, este lesz, visszavisznek, reggel megint fölkelsz, visszavisznek, azt amiket te akarsz, bejársz. Persze, de hívva annak a Jászberényi a cég, és elkeresed a YouTube-on arra, hogy magyarok Csernobilban van egy, meg vagy Udarsangani Hunc, az azt mondom a nevékesek, de hogy megmondják, azt mondják meg, hogy hova nem mehetsz, és azt mondja a fiatalnak, és hogy ahol még olyan a sugárzás, vagy veszélyes, hogy nem szabad oda menni, oda nem engednek, egyébként bárhova mehetsz, meg bárhova elvisznek. És ők is ilyen voltak, csak hát többen volt, és ez a többnapos az, hogy minden maximális. Egyénileg kell megoldani a Kijevi utazást, minden más ők intéznek. Az egyénileg azt rajta mondjuk, hogy mész ki Kijevbe. Na, akkor ezt nézzük. Visszaérünk izéből, Lathénból, Pestre. Én amúgy Kijevbe is kimennék is szétnézni. Másnapi túra, csak nekem. Hát azt mondja, hogy elindult a nyugatiból 8-41, az még oké a nemzetközivel, és akkor Varsó. És nézd a többit. Hát tudom, mert én meg amíg vasárnap fogok lakóba menni, tehát most így a
egy kicsit saját magad. De nézd meg a dátumot rajta, hogy mikor akarok menni. Ott van a dátum is rajta. Hát augusztus 25-én, na akkor én biztos nem, akkor szerintem Albániában leszek. Azért mondom, mert ugye visszaérünk Athénból este, a Racer Mondival, és akkor másnap reggel meg megyek tovább. Hát igen, nem sokat fogsz figyelni. Csak annyi, hogy bemegyek a szállóra, alszok egy kicsit, feltöltöm a cuccukat, azt utána megyek tovább. Persze, és aztán, és utána másnap végül visszatállt. Itt az egy sötétített vonalvédőre kell követned. Szecsén Grobni például. Az szép, és akkor bejársz te itt egy-két dolgot. Szecsén Grobnitól, Angermünde, ez már Németország. Angermündétől. És akkor most már innen Berlin Stralsund vonat, Angermündétől Stralsundig. Hát ezek közül nekem egy se ismerős. Ez már Németország. Hát amennyit én tudok németül. Itt Stralsundtól Rostockig. Az már fent van a tengernél. Tehát az északi tengernél. Na ha ezt tudom, akkor a Hamburg, az már ismerős. Rostocktól Hamburgig. Hamburgból lett Zürichbe. Az Zürich, az meg átné Svájcba is. Hamburgból Zürichbe, Nike Jack vonattal. Meg ezek a Karlsruhe vonatok. Én esetleg még a Trentrént is megnézhetett Karlsruhe, bár már sok időt nem lesz 2 perc alatt bármit is megnézni. Hát nézd már meg, mikor érek Zürichbe, a Trentrént. 95 volt. Itt van. De akkor nézd meg, hogy mikor indulok onnan tovább. De Karlsruhe meg ezért. Hát Zürichből mikor megyek tovább? Este 10 óra 20-kor. Zürichbe azért lesz időváros. Reggel 9 óra 20, 9 órától. Karlsruhe nem lesz, de Zürichbe lesz. Aztán meg Grazig eljössz, és akkor még... Hát még a Grácia, ez nem biztos, mert nem biztos, hogy akarok fizetni még az osztrákoknak 10 euró pókjegyet, a fit szabadjegyhez, úgyhogy szerintem a Kálmán Imrével haza fogok jönni. Szerintem a Kálmán Imrével haza fogok jönni, mert ugye az a MÁV-nak a vonata, arra nem kell pókjegyet pluszba fizetni, plusz 10 euró. Szombat helytében nem meg lehet elérni. Az osztrákéval jön, az meg plusz 10 euró. Látod, ezt tudtam volna, hogy ilyen, akkor új konferáltak volna főt a vlogba, hogy a Bajdás Ádám világutazóval csináltuk. Mert ez tényleg ezért Tour de Európa, vagy nem tudom. Tour de Balkán plusz Európa. Bár még azt az életét szerintem elmondhatjuk a videóban. Na, majd mindjárt megmutatom, hogy miért Tour de Balkán. Ez még utána, ahogy visszaérek a német, a nyugati. Ez még plusz az, ami visszaérek a nyugati országbézből. Nem az, ez eddig jó, igen, békésebb, kötegyel nagy szalonta. Burgaszba. Jó, csak így el... Bakarás fele? Azért olvasom fel, mert ugye a nézők nem látják a papírt, amit nézek. Így a Kolozsvár, ott van kemény szerint. Nem, ez közvetlen vonat. Hát, Szalontáról, Jászvásárról, Jassiba, az közvetlen vonat. Igen, csak nézd, hogy Kolozsváron megállt, és a 14 ott perc. Ott gépcsérő miatt áll meg. Ugye ott... sejtettem, igen. Ott Arattól Kolozsvárig Schulzer vagy Jimmy viszi a vonatot. Fél hétkor lejjesz Bukareste. Szófia, Isztambul, Szófia. Na ez Bukarest, már... ezt a részt kell nézni, 12.45-től. És ahogy Ruséhoz érünk, 16 óra... 15 óra 35. Ez csak ez a lényeg. Ez a román-bulgár határ, nem buszé. Ott van egy híd is, ott egy vágány. Igen, 15 óra 35-re van a vonat Ruséban. Tudom, ott jártam, csak autóval voltunk. Ruséból ezt kell nézni tovább, 17 óra 0-0. És van ott egy rendőrszépvágó a híd alatt a Ruséban. Ameddig ott, mi pont akkor mentünk oda, amikor az egyik sem volt a hídon zárva, és ott egy órát kellett várni. Én meg addig ott a hídon néztem, hogy volt egy rendőrszépvágó, hogy ott a mozdulik, én azt néztem ott valameddig. Na most rögök. Igen, csak így kikiabáltam. Nem azon. Nem azon. A családok, hogyha indulunk, akkor azon passzoljatok, és nem azon röhögök. Nem azon röhögök. Olvasd el ezt, amit utoljára én. Üdvözlöm a sztárt, Anika RTL. De ki ez a Berdike, mert... Volt barátnőm, Mörösházáról. De ő engem ismer, vagy honnan tudja, hogy... Meséltem már róla, csak azért. Ja, és mutattam a képeket, hogy... Meg ugye látta a filmei videókat is. Ja, igen, meg, és látott a tévében, ezt én is felismert, amikor... Nem is tudtam, hogy ilyen fogok így mindenki, hogy mindenki az RTL Klub híradóját nézi. Én valami azt szoktam nézni, nem is tudtam, hogy lement. Az a riport, hogy nem ment le, csak nekem is úgy mondták. De azóta megnéztem, mert fenn van a neten nyilván. Ja, meg szerintem azt, hogy elmondhatjuk a videóban, hogy nem a Nemzeti Bankon, aki szedve szakadt rád, azért tudsz annyit utazni, ha ne fibj egy elmész mindenhol, mert vasutasoknak lehet ingyen. Na jön ide és baszd meg a vasúthoz, aztán jelzni, te is ingyen baszd meg.
megpróbáltam, de nem sikerült. Mi az kocsi rendezőnek, most már megvan oldva, vagy tolatás vezetőnek? Hát azt azért nem csinálom. Már informatikához meg nem kellettem, úgyhogy... Azért mondom, jössz akkor hozzánk kocsi rendező, vagy tolatás vezető, bejössz hozzánk Fradiba. Én bevisztek téged, sikeresen levizsgázol, én meg plusz... Ezeket nem lesz jó. Én meg sikeres vizsgára, meg viszont kapok 35 ezeret. Pluszban, hogy hoztam egy embert, hogy sikeresen le is vizsgálom. Hát, mondjuk ezt 14 évvel ezelőtt mondtad volna, amikor még ugye voltak ilyen amúgy jól lennénk, akkor még lehet, hogy jó lett volna. Dani, amúgy jól lennénk, mert akkor valószínűleg még lehet, hogy én lennék neked a betonaidóba is. De volt egy kollega, aki kiment Ausztriába, már jóval azelőtt, ahogy én oda mentem. Visszajött. Ez akkor pont én hozzám osztották le, úgyhogy én tanítsam be. Én voltam neki a jodomestere. az ifjú padávánt azt neked kellett tanítani. És ráadásul ugye a kollega, én itt vagyok, az meg 25 évesen, a kollégám meg már több mint 50 éves. De akkor én tanítottam be, úgyhogy előtte meg ott volt a nyugati rendezőben bakterként. Hát ez így van, hát amikor a kollégámat nálunk a cégnél nyugdíjba ment, így 63 évesen, akkor is az volt, hogy két hónapig egyedül csináltam mindent, mert nem volt ember, és amikor jött, akkor ugye az új kolléga, aki jött oda hozzánk rendszerbe, aznak értem, még hiába van 20 évvel idősebb, mint én, de hát a bankidős, akkor is én voltam, mert én már akkor 6 éve ott vagyok, és én tudtam mindent, hogy kivel nem. Hány méter, és akkor nekem kellett betanítani, hogy most nem kell csinálni, mert ez így működik, hogy az évek meg a rutin az ilyenkor. Az évek meg a rutin. Persze, hogy én már csúva szemben tudom, hogy itt hol kell keresni, melyik kábel hol megy a falon belül, meg itt meg. Egészség. Azért sokat számít. De hát én is voltam ifjú padával, amikor először mentem oda, akkor a kolléga meg engem tanított be, aki utána nyugdíjba ment. Egyszer valakinek be kell tanítani. Persze, hát mindig aztán utána ez meg így megy. Kérdezzem. Nem tudom, ezért burger van, vagy a hamburger, vagy ilyen azért ilyen mindegyik kutó, vagy ilyesmi, de hát egy majd elfogyasson, akkor majd megnézzük. Hallom. Addig meg akkor még mire beszéljünk ebben a sörzókba. Az utazást azt nagyjából kitárgyaltuk, hogy már nagyon sok fele mész, hát én itt 11 helyen nem tudok eljutni. Se pénz, se idő most, nincs rá. Most utasként egy kicsit könnyű. Hát igen, az idő meg a pénz így, mert legalább ugye neked így olcsóbb van. Nekem még hogyha lenne is rá pénz, a millióban az nem lenne rá munka mellett ennyit utazgatni. Nincs annyi, Szabi. Ugye én meg augusztus 10-től szeptember 1-ig szakint vagyok. De jó. Most szeptember 1-én meg majd megyek éjszakára egyből dolgozni. Azért jó neked így. Ugye pont ezért tartalékoltam a Szabijaimmal is. És én sem nem nagyon voltam még Szabin, de pont most vasárnap fog menni lakóba, és akkor csütörtökig ott vagyok, csütörtökig és este jövök vissza. Most vasárnap? Hát vasárnap el kell menjünk. Mikor indulok? Tényleg 6-20 körül talán. Azt mondom, egy olyan délután 5-6 fele kint van, legkésőbb. Csak azért, mert akkor videóznám a nyugatiból. Jó, persze, a nyugatiból fog menni egyébként, tehát olyan nosztalgiás. Kérünk akkor már csak szállás, elfoglalás, de meg még este még kimegy ki, meg kellett város nézni, egy kicsit feltérképezve a telepet. Ülőhelyes vagy hálókozó? Nem, az ülőhelyes. Akkor megy. Az ülőhelyes. De az ülőhelyes. De ez rajta Orfeum meg büfékocsi is. Az ülőhelyes. Az ülőhelyes az Orfeum lesz. Tehát rajta lesz Orfeum kocsi is, meg a két büfékocsi is szerintem. Akkor mindent tettünk fel, egy kicsit. Ja, igen, ez egy jelenleg, hogy szintén már nem dohányzom, de hát ezt most muszáj kipróbálni. De hogy működik ezt az izét nyomjuk el? Van egy gomb rajta, és közben szétni kell ilyen. Ezt meg kell javaslunk a világét, akkor kell. Nyomod folyamatosan és szét. Ilyen erdei áfonyás íze van. Azaz. Nem is rossz. Hát már vagy 8 éve leszoktam az igéről, de ez mondjuk... De ez legalább nem büdös. Jó illata van. Ilyen édes kés illata van. Reklámozok is az elcikét, és vegyek mindenki ilyet, mert ez jó. A piacban megint kevésbé büdösebb. Nem babozok ennyit. Ebből szerintem van nikotinnak lesz cuccit bele, nem? Van benne, de ez nikotinos. De úgy tudom, hogy lehet hozzá olyat is venni, ami nikotinmentes. Van olyan. De hát akkor, ha nekem is lenne egy ilyen eszikém, akkor egy nikotinmentes, el tudnék így figyelni vele. De csak érdelem, én nem látom, de miért? Az meg viszont azt nézik, az csak simú vízkész. A nikotinmentes. Hát meg valami ízesítő cucc van benne, hogy jó. Csak annyi, hogy ilyen ízesítő cucc, meg úgy sikottunk benne ilyen vízgőzős, ízesített szavaszkész. Csak ebben ez viszont nikotin tartalmú.
Jó is az úgy. Igen, akkor már az azt is kitárgyaltuk, hogy benne voltam az LTL klubban, de ezzel az ius fotós menetet. Egyébként arról is lesz majd videó. Előbb-utóbb összerakom azt, és aztán akkor majd lesz. Tegnap voltam Open GT-ből, voltam a Hungaroringen. Ugye jó volt, sok versenyautót láttunk. Egy kis benzinkő, stb. Kellett ezt is próbálni, és végül is jó volt. Egyébként ezúton köszönöm szintén Zenék az olyanak, hogy szólt erről a programról és hívott, hogy menjek. Meg a 90%-os egyért is. Igen, nem tudom, hogy azért a vasutasához képest, de miért nincsen csendben ilyen egy ember, te elbírsz magaddal a kísérőnek? Ja. Mint a 90%-os márkártyás azért kedvezményem. Az milyen jó lenne, de akkor mennék vele én is ilyen utakra. Csak a füstébe tudtál, hogy voltam volna bevinni ezzel az évvel, mert ingyen a vasutas napra. És tényleg azok a sörjegyek, azok egész éve felhasználhatók? Csak akkor. Hát akkor ezt már buktok. Pedig elittuk volna. Úgyhogy penészből ment a sörünk, úgyhogy sajnos. Hát ez sajnos, igen, ezt buktuk ezt. Ja. Majd jövőre. Legalább azt elküldtem volna, hogy csinálnak egy másodóra valami, aztán azért elküldtem. Nem lehet, mert ilyen fotópapírra van kinyomtatva. Igen, mert hát be se tudtam volna benni szépen a vasodás napra. Arcképesen nem tudsz bevenni, csak hogyha én megyek arcképesen, azt én meg te megérsz utána, mert én meg mondom, hogy velem vagy. Ja, hát akkor. Ja, meg egyébként csak belépővel tudtál volna bevenni, vagy arcképesen. Ja, nem is lehetett oda bárkinek most bevenni, vagy belehetett? Azt képeselt csak. Ja, de csak most csak ez zárt körű volt, csak vasutasok vehettek volna be. Ez csak zárt körű volt. Hát igen, azért is úgy gondoltam, hogy mondom, azért. Ez csak zárt körű volt, úgy tudtál volna csak bejönni velem, hogy én mondom azt, hogy családtagom vagy barátom vagy. Ja, persze, mert egy ember behozhatsz. Egy ember bevihettek, azt akkor kész. Mondjuk, hogy családtagom vagy barátom vagy, ez kész. Mondjuk, hogy most el kell jött a személyedet, leírják az adataidat, lefénymásolják ott, hogy ki vagy meg, stb. Azt akkor utána lehet menni pihenni, meg bulizni. Persze, ez olyan, mint nálunk a családi összejövetel, hogyha én beviszlek, akkor jöhetsz el. Itt a múltkorik a keresztnapán még nál voltunk. Hát ebből, hogyha ezt nézzük, akkor a vasatas azt egy nagy család, úgyhogy. Hát, igen. Azaz. Aztán is nagy család. Következő meg is itt a következő kör a tiéd. Csak kéri valami kaját, és hozzá rád bízom, mint tök mindegy, csak eltérve. Ezt megint szavaztok, hogy bemegyek, és akkor megnézem, mik vannak. Azért mondom, hogy tök mindegy, mint tök csak mondjam, hogy figyelj a kamerára, mert azt ott vagyok meg a felvételt. Nem megy, egyszerűbb utólag kivágni, mint aztán szórakozni, meg megint a hangzóban. Persze, csak azt mondom, hogy figyelek rá, nagyból. Főleg, hogy most ugye a telefon veszi a hangot, és akkor azt hiszem, hogy össze kell rakni, és akkor elég egyszerűen beszinkronizálni, hogy pont úgy legyen. Jó, tudom, persze. Figyelek a kamerádra, utólag kivágni egyszerűbb. Viszont majd az atényi kamerádra töltsük, tudnád? Hát nem tudom, hogy akkor, hogy mi kellene nekem, vagy nem. Hát figyelj, 12-én, augusztus 12-én indulunk, és 16-án érünk haza. Tudom, mert 21-én megyünk Albániába, akkor biztos, hogy fog kelni. Augusztusban? Augusztusban, augusztus 21-én megyünk Albániába, de hogy... Na de hát addig is lehet, hogy itt megyek én is dolgozni sok fejlel, mert hogy gond, akkor lesz szabad időm, akkor annyi helyen el szeretnék még menni. Vannak ilyenek, hogy tápió szőlőse, vannak kiállít a metrókosik, azt nem tudom, de nem tudom, mikor is van, hogy elkeállítom. Tudom, hogy van állapot. Ezért csak belém a metrózi szeretnék még visszamenni. Meg azért vannak még ott ilyen dolgok. Amikor éppen amikor van időm, akkor meg a másik az a Solti rádió tudom, javon, hogy nagyon szeretnék elmenni, és akkor ahova sikerül. Valahogy. Akkor beszaladok a... Akkor még két plusót hozok. Megkérdezem, hogy miért kellene. Vagy hozzá egy napot, vagy tök mindegy. Hozzá egy napot. Nem értem, hogy előételek, levesek, van itt az én ügyem. A gyroszfonnak volt nekem az jó. Burger az van. Dupla burger,
burító van, marhanyás, csomói galuska, balacsony, pizza van még. Van valami mindig jó fajta. Magyaros, egy vilagagyban, egyes erős. Az a szállítás. Kocktélcsípős. Jó, igen, közben nézzük, hogy mit kéne enni. Van rántott sajt is, hát az sem az. Akkor válaszol egyet, tudom, hogy ott lenne, választok én is egyet. Megy még. Jó, fel van töltve az aksia, úgyhogy annak így bírnia kell még. Egyedül a kamerám az, aminek még jó az aksia. Megint lehet, hogy le fogsz akadni az ég is. Valószínű. Hát szerintem ilyen csoportos. Szerintem az ketten sem írnám be termelni. De pedig az ilyen elég nagy zabagép vagyok, látszik is rajta. De nem biztos, hogy az benne. Márkányban jártunk ilyen palaszt ételemben benne, hogy nem bírtuk megedni a bőségtálat ketten, a két személyeset. De még másnap is érzék, még másnap még kétszer jól laktam vele. Abból, amit én vittem. Inkább valami húst tennék a pizza helyett. Nem? Azt a rántott sajt is van, tehát még a másodikban akkor az ő. De egyébként itt a háttérben így néha elmegy egy 120-as buszt. Töltött bordához mit szoktál? Az mit? Sonka, bacon, vilahagyma, cheddar sauce, mozzarella, paradicsomos. Nem tűnik rossznak. De hát mondjuk a saját észűsse. Kacsa? Felett a kacsa. A kacsát annyira nem csipázom. Na, ez alatt már gyerekajánkban vagyok. Meg a pizzát. Hát azon a pizza. A pizzát most nem akarok, valami húsos akarok még enni. Jó, az van a rántott csirkemel is. Csirkemel? Az van, igen, meg kacsacom. Rostos csirkemel, finom. Csirkemel, bacon chips, fakfarocsomos rizs. Ez már nem kell, rizs csak utálom. Akkor eszem meg a nagyon muszáj. Kérje magadnak, amit akarsz. Bőségtel 19 000, az azért durva. Pécsi szeret se rossz szerintem.
Mindegy, betolok egy bécsi szeletet, szerintem az elég lesz. Van még bolonyai borda, bécsi szelet, házi bocsokon sütkár és szűz, szépen sütörjük. Töltött borda, sonka, bacon, lilahagyma, cheddar szósz, mozzarella, paradicsomos, csomos töltött borda. Hát én szerintem én még maradok a bécsi szeletnél, az a legjobb. Akkor én maradok a töltött bordának. Ha egészségügyben most ezt eldöntöttük, akkor már ijatunk is. Csak jelzett. Szabad az áthaladás? Milyen jelzést ez? Igen. Én szeretnék egy töltött bordát, úgyhogy... Én pedig egy bécsi szeletet. Köszönjük. Akkor most már egészség. Szabad az áthaladás jelzése? Milyen szabad az egészség? Azért te mégis jobban vezeket a jelzéseket, mert neked ez a szakmát, neked tudni kell. Főleg mikor a 13-as vonalat jártunk akkor, és amikor azért, hogy ez milyen jelző, ez mit mutat, stb. Még jó, hogy ott voltál, mert akkor legalább tudtam mondani. Meg, azt is fogja tudni kellene már valamikor. Ja, hát igen, egy kisbértő veszvényben van semmi, el lehetne venni. Az lenne a következő. Még idején végén kéne járni végig papáig. Hát meg a... Meg kéne várni azt, ameddig megtudjuk, hogy mikor... Már a 13-asnál úgysem fognak a lapban menni. Mert a maximum azért francia vágásig tudnának lemenni, és még ott is sem biztos, hogy leengednék. Pápát, a mahopot az biztos, hogy nem. A francia vágásig még... Csörgő vagy Dacia. Hát igen, mert francia vágásig te elmondtam, hogy lejárt. Csörgő vagy Dacia. A Dacia, igen, a mahopot nem biztos, hogy francia nem engednék le. Szerintem... Volt már külön vonat, ugye ott ilyen táborozós külön vonat, amivel a csörgővel vitték, de más nem. Csörgő meg Dacia, szerintem, vagy Bobó. Szerintem te Tiszalak meg Ovatusztakos közé leengedték a mahopot? A milyen állapotban van a pálya? Még a csörgőt sem. Maximum Dacia. Vagy lehet, hogy még az sem. De ízé egy Dacia-hoz kötött. Mert az is egy elég hosszú vonal, amit lesétál. Dacia-nak elég könnyű a tengelyterhelés, úgyhogy bézé vagy Dacia. Hát igen, mert ugye... Vagy Bobó. Mert lesétálni sok lenne, viszont ha lenne külön vonat, akkor arra elmennék. Csak hogy ezek a dolgokat nem engednék rá, mert az nem bírnak. Az biztos, hogy nem. De biztos, hogy nem arra megyünk. Viszont a 84-esre, de ahol még szelgelyekkel vitték a fát, oda valószínűleg meg magam is bemehet. Ahova szelgelyekbe mehet, oda magam is bemehet. Tudom még talán. Hát hogyha Szergelybe mehet, akkor Nohabot hát biztosan. Biztos, hát hogyha Szergelybe ráengedik, akkor Nohabot érdekedik. Szergely az jóval nehezebb, mint a Nohab, az megsugom. Hát meg főleg, hogyha Szergely rámehet tehervonatot, akkor egy Nohab ablakossal, pár személykocsival miért nem értem el? Ez a gépnek a tengely terhelésétől függ, de viszont a Nohabnak a tengely terhelése jóval kisebb, mint a Szergely. A Szergely az jóval nehezebb, mint a Nohab. Meg a személykocsik is könnyebbek. Nem. Ez maga a mozainak a tengely terhelésétől függ. Hát nem megyik, nem igaz, hogy ha más nem, akkor még még lassabb van a sebességkorlátozással, de cukorkönyvben is felengedték a lovatot. Igaz, hogy nem 40-nél csak... De Szergélyt azóta sem engedtek a beoda. Hát az jó, persze. Hogy a 10-es nap meg a 17-es az jó volt. Hát jó, hát a 10-es kével voltunk 3 évvel a cukorkönyvben, és akkor... Hát igaz, hogy V-max 20-szal, de végig tudtunk menni. Igen, mivel jóval könnyebb, ugye, mivel a 10-es kével ki lett szerelve a gőzfűtési... stb. Meg a 17-esben ugye benne van a villanyfűtési lehetőség, de az viszont jóval könnyebb, mint a gőzfűtésnek a lehetősége. Hát, ami még esetleg működhet, hogy a 27-esen lebenyünk a szeszélyig, mert bemegyünk egy álba. Köszönöm. Viszont kíváncsi leszek, hogy szeptember 15-ig igen, hát arra én is, hát akkor szalálgatjuk, hogy hova mehetünk egyébként. Ez kóstolt meg most új linket töltöttem bele. Mit picsodált? Kóstolt meg. Őszig van a kóstolt. Na ez lesz majd egy videóban, hogy az Adi megint dohányzik 8 év után. Büdös bagós. De ez nem büdös. Ez nem büdös bagós, ez nem büdös. Hát meg végig pont most nem szoknék vissza egyébként, amikor ilyen drága a cigi.
1200, mert mennyibe kell egy doboz cigaret, akkor már 6 sört veszek, akkor hát inkább sört veszek. Akkor inkább dolgozunk. Hát igen, akkor már nem most kell visszaszokni. Amikor azt mondtam a cigaretről, még valami 300 forint, de 400 forint van egy doboz cigaret. Én meg amikor rászoktam a cigaret, akkor meg olyan 2-300 forint körül volt. Hát meg amikor... 11 évvel ezelőtt. De amikor Kecskeméten voltam kollégista, akkor meg rendszeresen az Ukrajnából csempészett cigiket vettem a kolászba. Amikor 300-nak hárbet volt venni, tudtam sárga marbórót venni. Amikor Ukrajnából csempészett, mert az egy kis vándai közéért. Majd viszont, amint megkapom a blokkot, azt akkor csináljuk meg úgy, hogy megfelezzük. Oké. És akkor én is odaadom az árat, és de azt akkor megvonom. Kártyázi, amúgy lehet? Szerintem lehet. Akkor jó, akkor simogy. Mi lehet, hogy a szép kártyát is elfogadja? Azt nem tudom, én majd csak 20-a után kapok a szép kártyára lóvét. Nekem most van rajta? Kérdezzük. Nem hiszem, de bankkártyám is van, úgyhogy mindegy. Igazából, sőt, pénz is van most nálam. Hát, de valaki rám írt, de most ebben fog szerintem ráírt. Ó, na, majd Zengdani is látta. Az LTE-t, figyelj, nadúszám mekkora sztár vagy. Zengdani is azért látta azért az LTE-t. Most? Hát szerintem most... Vagy tegnap? Most néztem meg, szerintem most jutott el hozzá a dolog. Biztos ide menne nekik egy ilyen média sztár. Hogyha már benne is fölismert úgy, hogy még nem is ismert személyesen, hát, akkor az már egy kicsit durva. Ne mondta, de ja, neked már mondtam, de most nézőknek mondom el, hogy ugye ez is egy ilyen szép volt. Az Ivus volt Bodós Bert után, ugye egészen a végéig rajta voltam, és a Tadi Galázs előtt szálltam le a buszon, még elbúcskoztam a személyzettől, és 35-es villamos, 3-as villamos, úgy mentem haza, és az Örsön még a hazafeles élet, amit bemutattam ott a Tabant lesz szóba egy sörre. És ott is voltak én, mint már majd jövök ki a veszőbe, kiülős részbe, és akkor azért, és akkor leszólítanak azért, hogy nem téged láttalak a tévében az elég, és akkor a két órával korábban ment valami volt, és úgy tök ismert, de azonnal fölismerték. Jó, mert tele voltam, akkor volt, és még a vállamon volt a fotós táska, még kezemben volt a kamera, mert pont jött egy év, azt vettem. Megkérdem a szép kártyát. Jó, oké. Okay. Azért a széket nem itt magaddal. Az nem kéne. Arra majd vigyázzak csak. Akkor Ádám most éppen... Hát, hogy dezelt át egy pár percre, de elég utóbb visszajön. És akkor folytatódik a sörből. Ez most reklámszünet lesz, valószínűleg itt majd vágni kell, majd ez ki lesz vágva. Vagy nem. Csak ott ideket szórakoztassanak, lehet, hogy nem lesz kivágva. Elég hamar vissza is értél. Szép kártya nincs. Ja, van kártya, van. Van kártya is van. Viszont megkérdezem. Hát akkor jó, akkor mostantól neki ezt minden. Az MTV-nek is nyilatkoztam, mert ők is ott voltak, csak azt mondjuk hozzá, hogy nem láttam, hogy lehet, hogy minden se adták. Megnéztem egyet a MediaClick oldalon is, hogy van-e rajta valami, de nem volt. Hát csak akkor gondolom, hogy egyetlenesben leadták, tudod, hogy felvették, leadták, hát aztán utána... Lehet, hogy pár perc benne volt az esti kiadóban. Holnapra már szerintem fent lesz. Hát de szombaton volt, tehát azóta már te kellett volna menni, szerintem, hát nem tudom, hogy... Tehát egy kicsit több időbe telik. Tontosan gondoltam, hogy és először az MTV tolta az oldalmal a mikrofon, és miután már legyilkoztam azt a pár gondolatot, amit kérdeztek, akkor az meg lehet, hogy egy kicsit jobban szét kellett volna trollkodni, és ezzel utólag jutok az emberek kezében a jó ötletek. Remélem, hogy és meg kellett volna kérdezni, hogy és mi újság Bencével, aki a Bajai Halászlép Fesztiválon volt riporter, ő nem akar vele interjút csinálni, de egy is meghívva meg egy kétmenesre, mert az egy jó interjú volt. Tényleg, amikor így... Jó csinál. Kísérlek, ha már mesincsentve ott azért.
Hát még az éli oldás volt, az azért volt jobb, azt szétudtát itt a patolókok jól az ember. Hát én ezt bemondom, akkor abban aztán nem adják be, mert nem élőbe ment. Élőbe ment volna, akkor simán lehet volna azt, hogy egyébként üdvözlöm Bencét, nem élem még a kollégátokat azután, és szeretném, hogy csinálni vele mint egy út legközelebb. Ja. A Bajai Halászlék Fesztiválos interjúban, de szerintem az a legnézettebb videója volt az MTV-nek, tehát igazából inkább megdicsérni kéne. Meg a fesztiválon, az MTV-t. Meg a fesztiválon, tehát jól visszaadta. Azzal, hogy egy fél éjszakán ott jelentkezett érjében. Mi a fesztivál hangulat, azt hiszem, teljesen jól visszaadta ezzel. Meg kellett hozzá az a Nikolt, és amelyik mondta, nagyon jó szétvolkodta ez. Tipikus az egy, sokan vagyunk, de nem melegked, és az a helyi népszatvássá vált. Mivel csak belőle, mert már forró teli van. Neked szép van. A fél semmi, neked szép. Nem, mint a folyik, vagy ilyen? Nem, mint a folyik belőle valami. Ez most az előbb volt, hogy megtöltöttem fóra. Nem, talán nem úgy izé jöntem, mint a folyik van. Folyik, mert már tőled kicsit túl ment. Bíró Júla is megnézte, hogy nem ilyen napasz meg, Dani a sztár, Dani a celeb, Dani a hős, Dani a toló munkás. Leadták az azért a szemükatoljukat, vagy itt azt is, ennek szerint pedig akkor már ott sem voltak. Az meg már hát azért. Mi lesz itt? Dani, te celel, most láttanak a híradóba. Hát azért, na... Ez meg. Hát ezt nem hiszem el. Jó, szombat este azért, mert le a tévébe, és most nézi mindenki. És ilyenkor bukik le mindenki, hogy ez mindenki, hát én nem szoktam tévét nézni, engem nem érdekelnek a kereskedelmi tévét. Csak többi aztán így, és azonnal. Vagy a híreket nézi online. Igen. És ilyenkor veszek mindenki azonnal. De ez volt szombaton is, hogy levett a híradó, és akkor vagy úgy hányan rábírtak, hogy láttak a tévében. Ahhoz képest, hogy nem nézel a tévét, egészen vagy up to date, hogy... Valószínűleg tesorú, hogy benne lesz az egyébe, mert ő is nevezett volt a sport esemény tévé, de ők is meg interjú voltak. Úgyhogy hát előbb tudom, hogy is benne lesz. Azt lehet, hogy meg tudom, hogy tudom, hogy ott van a mindig, ha messenger működik. Ja, igen, itt a tesóra, amit érzek, hogy úgy tűnik, hogy ez az alapverteket, mert engem is most interjú voltak meg. És aztán utána ugye, anyukám írta, hogy itt mindenki tévé, aztán lehet jelenkezem az X-faktorba, hogy felzárkózzak. Hát majd is elég mehetsz az Adikó show-ba. Ja. Egyébként egyik kezén hallom, hogy ilyen üdv egyébként Marci, rám az erős volt, hogy kinek telefonálsz. De benne lesz, de csak egy megyek. Na, szia! Menjünk már Pesten. Na várjál, csak azért jutok, hogy mutatom neked Donit. TV Star. Éli adás volt. Már jól adok neked. Szia! Ja, láttál a tévébe szombaton. Most? Ja, hát én nem nézek tévét, úgyhogy nem tudom, csak így szól. De mindenki élegatja, na, még bébi aztán, mert szombaton nyilatkoztam az RTL klubnak. És az ott a mesi híradóban is benne volt. Hát amikor a fotós benne volt meg a Tolén, de benne még az összes vágókép, amikor ott ülök a Tolén, meg nyilatkoztam, és amikor 3 másodpercet le is vágtam. De segíted, hogyha az MTV-t nézed, lehet, hogy egyszer abban is benne leszek, az MTV-nek is nyilatkoztam. Hát igen, az MTV volt kint, meg az RTL klub. Az inkább az RTL nézed. De lehet, hogy az MTV-n is lesz majd, hogy volt erről a nosztalgia, az Tolén mellett.
Mindenki ezt mondja, ez mégis mindenki az azonnal rábír, hogy benne látanak a tévében. És nekem köszönhető, amiért elhagytam. Senki nem néz tévét, de mégis mindenki rábír, hogy látott a tévében. Sőt, még ezért nem ment le két óra jösen a riport, amikor hazafele mellett begoltam a kedvenc kocsmámba, hogy még megiszok egy sört út közben, és ott is voltak, aki azt mondta, hogy benne téged látanak a tévében az előbb. De pedig nem is ismert, és a riportot én még nem is láttam. Ráadásul nekem köszönheti, amiért elhúztam. Igen, mert egyébként nem is mentem volna előttől gyűjtetre, hogy a gyógyókat visszafisküde. Mert akkor oda mentem volna, csak még ennyi út is nem jött, azért mentem inkább erre a fotós mellettbe. És egyébként erre videó fog készülni a YouTube csatornán, és a kamera most is forog. Majd elküldöm. Jó, még a hangod nem hallatszik benne, csak azt, hogy telefonálok valakivel. Majd elküldöm a címet hol. És jól tudom, hogy te kolosházi vagy? Meg van még a szőketehén kocsma az állomással szemben? Régebben sokat jártam a lepulóba. Igen, mondtam, azt hiszem végső állomás néven is ment egy darabig, de már... Az már régen elköltözött a tanulom. És ha is szét a kaptál, vagy az öreg palász, vagy ott, mi volt még ott a vasúti átjáró mellett, még ott volt egy kocsmában, ami ilyen vasúti átjáró. Az 40-es félútnál volt, hogy Csaba felől meg kell jönni, és ott az első vasúti átkelő mellett. De tudod, hogy a gyárba melyik lehetett? Schottsberg. A másodos házal nem ismerek. Hát maximum azért olyan, hogy ott különbségeket, akik ott a helyi vonatfotósok. Az Oliviernek az oltár. A végső állomás is beköltözött a városnak a központjába, annak is labla lett a neve. Ja, hát nem tudom, nem voltam a sázán most amióta. Rádi. Bulizni már magam 10 éve nem voltam. Én sem voltam 6 éve kávé, amiért csak átadjunk együtt. Nem nézhet, de te itt akkor beszéltek meg Ádámmal, mert most azt, hogy itt nekem magyarázol, nem itt az akkor... akkor most elmondottad adott a képi a szerepben. Beszéltél, hogy akkor visszaadom Ádámmal. Jó, szia! Micsoda? Miről beszélsz? Jó. Hát ha így meg tudjátok adani. Közben meghozták a bajánkot. Gyerekkodik. Ami az kb. Egy ilyen 10-15 centi, sőt inkább ilyen 10-20 centis rántott húst. Sőt, kumplivot. Hatalmas nagy labát akár. Meg nekem is kb. Olyan, csak az enyém az megtöltött. Gyere, te is érdez a kockázat is. Gigantikus adag a pécsi szerep. Akkor meg később megérünk, jó? Vigyázz meg. Puszi. De ti egy se semmi. Ja, jó féle. Azt nézze meg ez a hatalmas, gigantikus adag. Nem kanálja, de az már biztos. Szerintem ma is jól lakunk. Ezt például megeszik. Szép.
Meg szerintem vagy kétsért kérni kell mellé. Simán mégis ráírunk. Ja, és felesben nyomjuk. Nem? Sőrblog, meg ott most már Bécsi szeletvlog is van. Hát aztán most már ezért a... Várjál, a vlogot azt most már lassan állíthatjuk, tehát most már akkor... Most már akkor köszönjünk el, hogy akkor adjál, ennyi volt, most megesszük a Bécsi szeletet, megisszünk még egy-két sört, de... Kicsit ma hosszú lesz a videó. De ez igen, már nagyon hosszú lesz, és már legalább egy órája megy. Kb. De akkor most már itt köszönjünk el. Megesszük a Bécsi szeletet, mi megiszunk egy későt utána, de már mindent megbeszéltük, amit meg akartunk. Szóval az indulásért majd megint jelentkezünk. Igen, az, hogy, azért, hogy benne voltam az RTL klubban, azt mondom, mindenki tudja úgyis, mert azért, mert senki nem nézte tévét, mert legalább 8-szor írták egy 3 napon belül, hogy láttak. Ráadásul olyan is, aki még nem is ismer. Igen, ez a legjobb, hogy nem is ismer, de látott. És képek alapján fel is ismert. Igen, úgyhogy akkor az ennyi, akkor... Köszönöm, hogy ezt elhozom, hogy hosszú videót végignéztétek. Ha tetszett, akkor lájkoljátok, ha nem, akkor lehet diszlájkolni, feliratkozni, és ha valaki sörvogozni... Vagy mehetek a picsába. Igen, és ha valaki is sörvogozni akar, akkor szóljon, és akkor összehozzuk valahogy, mert sörvogra soha nem mondtam még eddig nemet. Eddig kettőből kétszer nem, de ez így jövőben is fog működni, úgyhogy ha nem élet volna, akkor sziasztok, akkor így állítjuk.